A videó elején szeretnénk nektek bemutatni egy oldalt, igazából megkerestek, hogy segítsek nekik egy kicsit promotálni az oldalukat. A neve az oldalnak DressGal, minden linket a leírásban megtaláltok, és onnan lehet rendelni cuccokat. Igazából lányokra van specializálódva az egész, de hogyha a fiúk is bemerik vállalni azt, hogy női ruhába járjanak, akkor csak tessék, DressGal.com, és lefele ott van a leírásban minden, és csak tessék, menjetek vásárolni. Visszatértem. Ez az. Sziasztok, régebben említettem a videóimban, hogy szeretnék olyan vlog videókat, ami három pontra épül. Az első, hogy mi történt velem mostanság. A második, hogy milyen irányba halad a csatorna. És a harmadik, mindig megkérek titeket a komment részlegben, hogy fejtsétek ki, hogyha történt veletek valami érdekes, ami szerintetek minket is érdekelne, és szívesen elmesélnétek nekünk. Mert azért érdekel, hogy mi van veletek. És akkor elkezdtük újra egy ilyen vlog videóhoz. Csináljuk. Az első dolog, hogy mi van velem mostanság. Igazából rengeteg mostanában a dolgom, azért is nincsenek rendszeresen videók, de igyekszem. A suli megy, akkor is, ha vissza akarnánk tartani, ő megy, tehát az iskola az halad. Előrefele lassan vakáció, lassan, hát még vannak hónapok hátra, igazából számoljuk, véssük a falra az ilyen karcolásokat, mint a börtönbe, hogy mennyi van még hátra vakációig. De igazából annyi az egészen a baj, hogy unalmas. Unalmas! Te rendesen ülsz az órán és a nyárat folyik el, mindegy, igazából ez egy másik téma. A második dolog, hogy milyen irányba halad a csatorna. Az a helyzet velem, nem tudom, hogy észrevetitek-e, hogy elég gyorsan szoktam változni. 2-3 havonta, hogy egy picit így megváltozok, és elérkeztünk arra a pontra, amikor azt mondom, hogy na most kinőttem a régi Bencét, kinőttem idézőjelesen, és másféle videókat szeretnék csinálni. Nyilván maradnak a gameplayek, néha fogok csinálni gameplayeket, viszont másféle videók felé közelítenék inkább. Lesz, kérdezz felelek, ne sír, kérdezz felelek, az lesz, az biztos, hogy lesz. Át szeretnék kicsit térni a napi vlogokra is igazából, amikor egy egész napomat végigvideózom nektek, viszont ezt iskola időközben egy kicsit necces, esetleg egy péntek, szombat vagy egy vasárnapomat tudnám ezt így megcsinálni nektek, hogy az egész napomat végigvideózom, és kapnátok egy ilyen montást az napi napomból. Szerintem ez inkább a nagy vakációra, a nyári vakációra van kispécizve, és akkor szeretném, hogy nyitok neki egy külön csatornát, és a mindennapjaimat, igazából minden második napomat így bemutatnám nektek röviden 5-8-10 percbe esetleg. Mert már volt ilyen videóm, és nagyon szeretétek, ezért miért ne csinálnék igazából. Szóval a videók azok részben maradnak, részben változnak, de majd látni fogjátok a változást. Nyugalom, a reakció videókat, a gameplayeket, néha lesznek gameplayek, illetve a kérdezfelelekeket nem fogjuk kihagyni. És mit csináltuk? Nyugi, mit csináltuk? Lesz. Viszont nem tudom mikor. Tehát ezt nem akarom előre megígérni, mert általában úgy volt, hogy amikor megígértem valamit, akkor azt nem tudtam betartani, mert vagy nem volt időm, vagy nem volt kedvem, vagy terhes volt a szekrényem, mindegy. A harmadik, kérlek, írjátok le a komment részlegben, hogy mi történt mostanában veletek, hogyha van valami érdekes és megosztanátok velem, vagy akár a többi nézővel, akkor azt nyugodtan várom a komment részlegben. És a bónusz, igen, hallottam, Dancsó Peti kihívott a Disney Karaoke Challenge videóra. Nagyon várom már. És köszönöm neked, Peti, hogy kihívtál, zseniális lesz, eget mozgató lesz, földrengést okozó lesz, és megalázó lesz. Szóval, ja, ennyi lett volna a mai videó. Igazából úgy állok, hogy este 8-ig nekem nincs programom, szóval most leülök és videózok nektek, hát ha még a hétre tudok nektek gyártani videókat. És ennyi lett volna ez a videó, remélem, hogy tetszett nektek. Op, pólók, pólók! Sokan kérdeztétek, hogy mikor lesznek Two-Face-es telefontokok, pólók. Igyekszünk, rajta vagyunk igazából, hogy kijön ez original, eredeti originálba. És rajta vagyunk a dolgon. Nyugi, már létrehoztam ott egy ilyen kisebb boltot, ahol ott lehetett venni, viszont én egy teljesen más logót szeretnék, meg egy teljesen más írásmódot, meg da-da-da-da-da, és szeretném, hogy Romániában, Erdélyben is árulják ezeket a dolgokat. Ennyi lett volna ez a videó, ha tetszett nektek, nyomjatok egy lájkot, ha nem vagytok, iratkozzatok fel, és ja, sziasztok!